kóstoljátok meg ti is, meg a Nuggetset is. És akkor meg vagyok, majd megyünk a stadionhoz. Jó, sziasztok, én Gergő vagyok, csak azért nem akartam beköszönni, mert ugye Mekibe voltam és nem akarom. Ugye a DVTK stadionot meg fogjuk nézni, hogy milyen állapotban van, milyen. És akkor utána hazaindulok és ennyi. Majd jelentkezem a stadionnál, vagy útközben. Elindultam, megyünk. Ott van. Oh, de komoly van, itt lemegyek ezen az úton. Várjál. Jó, lemegyek. Itt van. Nagyon jó. Csak gurulok. Benni. Nagyon jó. Csak ennyivel gurulok, amennyire én akarom. Picit meghajtom, annyival fogok. Pont így van beállítva az út. Nagyon jó, hogy beállítva van. Meg van csó itt a kosár izé. Nem is tudtam, hogy itt ilyen kosáros izé szarság is van. Oh, de komoly. Jaj. Lennék. Itt megállok. Oh. Itt van. De komoly. Itt van a stadion. Ott van fel nem tudom mi. Körbe menni most nem fogok, mert a security az nem tudom. Ott a felirat. Nagyon jó. Ez csak egy rövid, ott vannak a székek. Ez csak egy ilyen rövid vlog lesz. Köszönöm, hogy itt voltatok. Majd lesz más vlog is. Sziasztok!